Mentovics Éva az én anyukám. Szemed tükre, mint a gyémánt, úgy tündököl, úgy ragyog. Elmondtad már milliószor, legszebb kincsed én vagyok. Mesét mondasz lefekvéskor, simogatsz, ha felkelek, és ha néha úgy visítok, hogy az ég is megremeg, kifürkészed, mi a gondom, megtörlöd a szememet, hiszem tudod, mindent megold az anyai szeretet. Elnézted, ha cékla léve pacáztam az ebédnél, és ha éjjel lázas voltam, borogattál, meséltél, ápolgattál, pátyolgattál, így telt sorra napra nap. Most már tudom, hogy az anyák éjszaka sem alszanak. Te vagy az én őrangyalom, hogyha hívlak, nem kése. Tudod, anyu, úgy szeretlek, nem mondhatom elégszer.